Hányadik alkalommal került megrendezésre ez a horgászverseny? A harmadik évben vagyunk, és úgy gondolom, hogy ezek a legsikeresebb, amit eddig szerveztünk. Tehát akkor mondhatjuk, hogy ezen vettek részt a legtöbben? Azt nem mondanám, de tavaly egy kicsit többen voltak. Most 52-en voltak, tavaly 60 körül, de ez volt az, ahol már akkor a halálománnyal tudtuk várni a versenyzőket, hogy bizony 5 kilós halakat fogtak, többen fogtak 3-4 kilósból 4-5-öt. Tehát ugye azért a 12 kilóval lehetett egy versenyt megnyerni afelett, tehát úgy gondolom, hogy most ért oda már a tó, hogy még nincs a spitze, az ahol 2 év múlva lesz, amikor azt mondjuk, hogy egy ilyen versenyt a 20 kiló körüli hajjal lehet csak megnyerni. És egy kicsit áttérve a tóra, tervezik esetleg a fejlesztését, bővítését? Hát ezen a tavon már fejleszteni nem lehet, tehát ez ugye egy 16 hektáros víztározó. Amit tudunk vele tenni, az megpróbálunk minél több vizet fogni rá. Természetesen hát apró cseprő dolgokat igen, tehát például most készült el az árapasztóra egy híd, hogy könnyebben körbe lehessen járni a tavat, tehát olyan apró cseprő fejlesztés mindenképpen, és ismereteim szerint az önkormányzat tervez ide egy játszóparkot. Hát ha az itt a hátam mögött lesz ebbe a kis akácosba, ha ez megvalósul, akkor úgy gondolom, hogy még többen jöhetnek ide pihenni. Most azon dolgozunk, hogy itt a volt személytelep részen legyen megfelelő mennyiségű facsemete, hogy eledősödjön a keleti oldal is, és akkor az egész tavat is egy erdő fogja 20-15 év múlva rendesen körülvenni, akkor lesz igazán szép ez a környezet. Elég sokan firtatják, hogy mivel itt régebben szeméttelep volt, hogy nem túl egészségesek azok a halak, amik itt találhatók. Ez valóban így van? Hát én úgy gondolom, hogy azok tudják csak ezt mondani, akiknek nincsenek olyan ismeretei a dologról, amilyen kell. Mivel én ennek a tónak az elkészülésénél itt voltam, és személyesen végigvittem, el tudjuk mondani, hogy ahol volt a szeméttelep, az a rész, most egy jó nagy domb fedi el, de közel 20-25 méter földsáv választja el a valós szeméttelepet, de semmiféle gázfejlődés már nem volt azon a területen, tehát gyakorlatilag ez egy teljesen lebomlott szeméttelep, tehát itt olyan veszélyes hulladék egyéb nem volt. Tehát amikor itt a gépek dolgoztak, én láttam, betontörmeléktől kezdve ilyenekről beszéltünk inkább, tehát ez a vízminőség, ez kiváló, megfelelő plankton mennyiség van, ezek a halak gyönyörűek, egészségesek, úgyhogy ilyen gond nincs. Szeretettel köszöntök mindenkit, ugye megnyitó nem volt, és a verseny elején külön megnyitót nem szerveztünk, mivel 6 órától ugye lehetett nevezni egészen 7 óra 15-ig. Így a verseny vége felé és a zárásképpen elmondhatjuk, hogy a
eddigi ötöshás versenyek közül talán a legsikeresebb és a legnívósabb versenyt sikerült elérnünk. Sokan fogtak halat, szép halakat fogtak, és 52 nevezője volt a versenynek. Több külön díj, most lesznek külön díjak, fődíj is, és az ifjúsági horgászainkat is díjazzuk, illetve a legnagyobb halat fogó versenyző is díjat fog kapni. Menjünk sorba, és úgy mondanánk a felajánlásokat. Egyrészt ugye a hobbi horgászbolt részéről Bicskei László úrtól, a hobbi horgászboltostól kaptuk a külön díjat, a vándorkupát, ez az itt. A sportszövetségtől kaptuk a a megyei sportszövetségtől, horgászszövetségtől az első 3 díjat. Külön felajánlás van a Pezsgő rész, Cebei Zoltán részéről a legidősebb horgász részéről, és a Kis Tibor úr részéről 5000 forintot az ifjúsági tagi horgászok versenyen szereplőinek szintén át fogunk adni pénzjutalomba. Hát nagyjából remélem a szponzorokat nem hagytam ki. És akkor térjünk rá az eredményre, tehát ahogy említettem, az első 6 helyezett fog díjazásban részesülni, a versenyző hatodik lett a Bódis Csaba, gratulálok neki. Igen, 2500 forint pénzjutalom. Vásárlási utalvány. Igen, most aztán így jó nekem, mert ugye nézegethetem lap, de megmondom, hogy hányadik lett. 8371 ponttal. 5. lett Balázs Bálint Ádám 8713 ponttal. Vásárlási utalvány 5000 forint. Gratulálok. 4. lett Nagypál Tibor, Mező utca 9040 ponttal. 7500 forint vásárlási utalvánnyal gazdagodott. És akkor itt most már a 3. helyezettek nem csak pénzjutalmat, hanem oklevélhez is jutnak. 10.000 forintot kap, és 3. helyezet lett a versenyben, 10.726 ponttal Horváth Kulcsár Ferenc tagtárs. Gratulálok, további sok sikert kívánok. Gyönyörű van. Nem meg egy kupa lövés. Ja, igen, egy kupa, hogy jó, hát második helyzet lett, és már nagyon sorba áll, ugye itt mellettem. Egyesületünk titkára, aki nagyon szép halakat fogott és nagyon jó eredményt érte. 11.544 ponttal Pirka László, 12.000 forinttal valamit tudod. Az első helyezett pénzjutalmat nem kap, mindez azért, mert ugye egy felajánlotta, hogy ezt a díjazottak között osszuk szét. Bicskei László úr, aki a verseny támogatója is. Én úgy gondolom, hogy profi horgászként dolgozott és tette a dolgát, mondom is az eredményét. 12.715 pontot kapott. Hát a halakat meg már össze sem tudom adni. Egyszer fogott 115-öt, egyszer 239-et, és egyszer 111, 460 darabnál is több halat fogott. Még egyszer gratulálok. Ifjúságiak közül első helyzet lesz Krostics Ádám 7925 ponttal, és egy 5000 forintos vásárlási utalványa. A második helyezett ifjúsági, aki indult és szép eredményt ért el, a vége felé volt a lapok között mindjárt. Ürmös Lajos 3260 évvel 2500 forint pénzjutalommal együtt. Gratulálunk! Jogán minden emberek. No, a legnagyobb halat fogó horgásztársunk mindjárt adja a papírt, mert tudja, hogy ő az. Ácse Bektor József, az Egyesület gazdasági felelőse. Egy szép amúrt fogott és 5 kg 6 dekával. Gratulálunk! A díjjal 2500
Pozsonyi István horgásztársunknak kellene odaadnom ezt a pezsgőt, ha itt van, Mező utcából, de ő elment, majd eljutatjuk neki. És akkor a legvégére jut az a vándorkupa, amit ebben az évben alapítottunk, az Ötösházs vándorkupa néven fog szerepelni. Ezt a kupát mindig az kapja, aki... Igen. Az a horgásztársunk kapja, tagi társunk, aki ebben kiváltotta az adott évben a területi engedélyt és a versenyen részt vesz, és ez egy vándorkupa, minden évben vissza kell hozza. A kupát alapította, és ugye, ahogy már mondtam, Vicskei László fogja átadni, és ő neki köszönjük, hogy ezt a kupát a rendelkezésünkben odaadom. És mivel az eredmények mutatják, Firka László szaktársunk kapja. Bunda! Azt hiszem minden díjunk átadásra került, úgyhogy köszönjük szépen a megjelenést, nagyon szép nyarat, és jó horgászatot, és szép élményeket kívánok. Is hallhattuk, önnek köszönhető az Energofish Ötösházs vándorkupa. Hogy jött ennek az ötlete? Az Egyesület titkára Firka úr keresett meg engem, és egyébként is szoktunk versenyeket támogatni, és most is nem zárkoztunk el a megkeresés ellen. És hogyha már támogattuk a versenyt, akkor el is jöttem, és horgáztam egyet én is. Igen, azt hallhattuk, hogy ön lett az első helyezett, és azt is hallhattuk, hogy profin csinálja. Hát szoktam versenyekre járni. Tehát akkor nem csak hobbi szinten horgászik. Hát azért még hobbi szinten, de hát profi színnek semmiképpen nem nevezném, mert azért lehetne fokozni a dolgot, de szoktam versenyekre járni.